Sziasztok, üdvözlök mindenkit! A mai adás nagyon vártam, hogy le tudjam forgatni, mert egy annyira fantasztikus helyen vagyok, mi magyarok világhírűek lettünk, nem mással, mint a Trabiciklivel. Induljon a mai adás! Kedves nézőink, Zsolti az atya a Trabiciklinek, és nem máshol vagyunk, mint Andornak táján, egy icipici műhelyben. Egy picit vízhangos, egy picit minden, igazi retro. Ugyanolyan retro, mint itt minden más. Nem tudom, hogyha esetleg ti voltatok fiatalok, maradjunk annyiba, hogy elég hamar elkezdtük a motorozást, mert a mi korszakunkban ugye még mi nem úgy voltunk vele, hogy 12 évesen te nem mehetsz ki motorozni. Nem tudom, hogy te hogy voltál ezzel. Így van, én is harmadik osztályban már kaptam a Simpsonomat általános iskolába. Nem tudom, hogy ti mai gyerekek esetleg, hogyha fiatalok nézitek, ti erről mit gondoltok, de azért most már úgy vannak vele a szülők, hogy úristen, nehogy már az én gyerekem kimenjen motorozni. És rá fogunk térni a Trabiciklire is, de először is itt állunk egy érdekes kis moped mellett. Moped mellett, ami valamire hasonlít, de mégse úgy néz ki. Igen, ez egy összvér, mondjuk összvérnek, mert ez egy Babetta 210 és egy Babetta 207-ből épült, tehát együtt a kettő, így hosszabb lett a tengelytáv, ezért hoztuk össze a kettőt. A lengőkar előtt 210-es Babetta, a lengőkar után 207-es Babetta. És így 6,5 centivel hosszabb a tengelytáv. Mint az eredeti? Mint az eredeti 207-nek vagy 210-nek, igen. És hogyha itt megnézzük, ez az eredeti motorblokk. Ez a 210-es eredeti motorblokk, egy Dell'Erto karburátor van rajta, meg van csinálva berántósra, és ennyi csak, ami tuning van rajta. A berántós az azért lett így megcsinálva, gondolom, mivel a pedálindítás miatt, ugye, hogy a bobber jelleg meglegyen, mert igazából ez egy bobber jelleg. Igen. Hogy ugye azt elveszítsük, mint a kempingbiciklit, hogy pedálozni kell. Igen. A váz? A váz az át lett alakítva, lejjebb lett hozva az ülés, át lett alakítva az ülésbefogás, bele lett rakva egy plusz merevítés, és arra lett a tank ráültetve, annak is más a szöge, mint a gyárinak. Igen, és ahogy látom, nagyon sok kis apróság van egyébként, hogyha az ember minél tovább nézi a motort, akkor derül ki, hogy mennyivel másabb, igen, mint az eredeti Babetta, tehát a lámpa nem eredeti. A lámpa az nem, az egy bicikli lámpa, egy ledes bicikli lámpa, az egy MZ kormány, Simpson markolattal, illetve karokkal, egy bicikli kerék van elől, tárcsafék, hátul egy elég vaskos, egy 2 colos felnin, egy 110/90-es gumi, ami elég erős. Azt úgy lehet jobban elmagyarázni mindenkinek, aki esetleg ezt úgy nem érzékel ugye a videón keresztül, ez úgy néz ki körülbelül, mint egy nagy motornak az első kereke. Igen. Igen. Sokan járnak hozzánk, MZ-sek, Simpsonosok, hogy tegyünk bele ilyen vastag kereket nekik, mert nekik nem sikerült abba a típusba. Tehát ez elég extra ilyen kis motornál. Igen, és hogyha már arról beszélünk, hogy hozzád járnak MZ-sek, hogyha már felhoztad ezt a témát, hova is járnak hozzád pontosan? Andornak tájára, a Relevils garázsba. Ami Eger mellett van, és nagyon közel vagy az autópályához, mert innen egy pár perc. Egy pár perc, igen. Egy pár perc az autópályán vagyunk, és nagyon közel van minden. Tehát, hogyha valaki esetleg szeretne egy ilyet, akkor nyugodtan keresett minket, de ha egy ilyet szeretne, akkor is, vagy egy trabiciklit, vagy bármi, ami kipattan az agyából, vagy amit éppen megcsinálunk. De látom, ebben is nagyon sok munka van benne, tehát csak a részletek, tehát az ülés. Igen. Szépen megcsinálva. Ilyen kicsit ilyen rock'n'roller, bobber stílus. Bobberhez, ami meg ugye ott kellett a rugós ülés, mivel kivettük a hátsó lengés csillapítót, ezért kellett játszanunk, hogy ne rázza ki belőlünk a lelket, és ezt ugye a guminyomással, illetve az ülésnek a rugózásával próbáljuk elérni, hogy jó, kényelmes legyen. Magas a gumi, így nagyobb a rugózás. Így van. Zsoltikám, világhírű lett. Igen. Mesélj már nekünk erről, mert ugye, hogyha esetleg még ezt valaki nem tudta, de szerintem már ez mindenhol benne volt a hírekben, főleg a nemzetközi hírekben, ami nagyon nagy dolog nekünk magyaroknak, a Trabicikli. Meséld már el, hogy kezdődött, hogy jött ez az egész? Az első trabiciklit én Németországban láttam, ott már volt kész példány, nem volt szépen megcsinálva, össze volt rakva, ott állt kész,
És akkor azt mondtam, hogy ha egyszer időm lesz és energiám, akkor csinálok egyet magamnak. És akkor teltek az évek, és ez 2020-ban jött el ez az időpont, hogy akkor csináljunk egy trabiciklit magunknak, és megcsináltuk, és onnantól kezdve felrobban minden. Szányra kapta az internet, megjárta tényleg a külföldi sajtókat, és ott is kezdtük el az egész egyedi járműgyártással foglalkozni onnantól kezdve, mert azt mondtam, hogy ha erre van igény, és tetszik, amit csinálunk, akkor csináljuk hivatalosan. Igen. És ugye most a legnagyobb siker ugye ez a napokban vagy hetekben történt igazából. Így van, ez Stuttgartban volt kint, a turisztikai világkiállításon, a Visit Balaton Kft. Rendelt tőlem decemberben egy trabiciklit, és ott volt kint. Hát ott a 4 napos kiállítás alatt a trabicikli volt a legnézettebb stand, ott a kiállítás szervezői szerint. Ami egy fantasztikus hír. Ami nagyszerű hír. Meg neked is elismerés igazából, hogy kitaláltál szerintem egy fenomenális dolgot. Igen. Hát mert jó érzés, mert elég nagy nevek voltak a kiállítók, tehát hogy azért meg oda kikerülni egy ilyen kis garázsnak azért az elég jó. Így van. Igen, mert ez itt igazából most nem egy óriási nagy műhelyben vagyunk, tehát most ezt nem értsd jó értelemben, hát hogy ez egy igazi, szeretnék valamit csinálni és csináljuk itt, tehát igen, ez valamikor egy kocsma volt hivatalosan, tehát ez kocsmaként üzemelt az helyiség. Tehát már régen is jó dolgok történtek itt. Igazából. Igen. És mi a terv vele? Mert ugye most itt 2 trabiciklit is látunk, ők rendelésre vannak, vagy? Az egyik az saját, ő a legelső trabiciklink, amit készítettünk, ő a Balassagyarmatúi Bicikli Múzeumban szokott kiállítva lenni, csak most visszakértem, mert szükségem van rá. Ő pedig a Balaton Visit Kft. Trabiciklije, ami megrendelésre készült, ugye ami kint is volt Stuttgartban. Vele még van projektünk, mert most még kötjük az elektromosságot be, mert ő majd világítólámpa, indexel, telefonról vezérelhető lámpa lesz benne, van benne egy 3-sebességes agyváltó, amint látod, van benne egy gyújtáskapcsoló, Trabant lámpa kapcsoló, igen. Index kapcsoló, és neki még van egy folytatása, egy nagy projekt az egész, ami majd februárban lesz a Hung Expon leleplezve. Tehát hamarosan. Hamarosan, így van. És ott is láthatók lesznek kiállítva. Ott ki lesz ez a trabicikli rakva, már a kiegészített részével a teljes projekt ott már készen lesz, ott meg lehet majd nézni, így van. Ami jelenleg egy meglepetés. Egy meglepetés, így van. Természetesen én se tudok róla, úgyhogy jöhetnek a komment szekcióba, hogy vajon mi lehet az. Tehát lehet egy ilyet vásárolni tőletek, tehát lehet ilyen trabiciklit vásárolni. Lehet rendelni. A lényeg az, hogy bármi trabicikli, vagy babberről beszélünk, vagy bármilyen motorról, ugyanolyat nem csinálunk, amilyet már csináltunk. Tehát valamiben mindig különbözik, így maradnak az összes termékünk egyedi. Tehát, hogyha én azt szeretném, hogy mondjuk nekem kell egy ugyanilyen trabicikli, ugyanez, akkor te azt fogod mondani, hogy nem. Így van. Vagy hogyha kell egy babber, akkor ugyanazt fogod mondani, hogy nem. Így van. Ez nagyon jó, mert hogyha valaki rendel tőletek egy járművet, az mindig egyedi lesz. Az mindig egyedi lesz. Hiába látszik ebbe is a 2 szín majdnem ugyanaz. De mégsem. De mégsem, meg ez egy alapbicikli, nem világít a lámpája, nem tud indexelni, nem tud csinálni. Ezek effektíve csak kiegészítők. Itt ugye már gyújtáskapcsoló, lámpakapcsoló, működnek a dolgok, agyváltó van benne, tehát egy csavart mindig teszünk bele. Tehát mindig van benne valami plusz. Mindig, igen. Mindig van benne valami plusz. Igen. Ti is mondjuk szeretnétek egy ilyet rendelni, mondjuk szeretnétek egy ilyen szuper csodával járkálni, mondjuk azért ez szerintem azért jobban néz ki, mint bármilyen más bicikli, hogyha veszel. Igen. És azért ez egyedi fog mindig maradni. Hát ezt megnézik mindig, így van. Igen. Tehát azért ezzel mondjuk átkarikázni a Balaton körül biztos izgalmas lehet, hogyha valaki ezt szereti. Az biztos, meg egyébként könnyű, mert van benne, mondom, egy 3-sebességes agyváltó, tehát lehet vele haladni. Értelemszerűen látni kell, hogy a kempingbicikliről mire való, de a nagy szakértők szokták mondani, hogy jön egy vihar és felborít. Erre szoktam, hogy viharban nem biciklizünk, tehát hogy... De ez egy használható jármű, tehát ezt higgyel, mindenki ezt lehet használni. Kényelmes is? Kényelmes. Mint egy kempingbicikli. Tehát ez ugyanaz, hogy egy kempingbicikli, csak rá van húzva egy nagy szoknya. Tehát most nem tudom máshogy nevezni. Aki már biciklizett szoknyába, légy szíves írja le kommentbe, hogy milyen. Ilyen sokfodros szoknya, ami nehéz. Sokfodros, így van. Vagy esetleg egy ilyen skót szoknyába, az is még érdekes lehet. De most már megbeszéltük a trabicikliket,
van még itt más is. Igen, ő a Felomobil, őt úgy hívják. Felomobil. Igen, mert mindennek van fantázia neve, amit mi adunk. Őt egy cég rendelte a Fellow szerszámgyár Egerből, és akkor úgy jött a Felomobil. Értem. Ha esetleg valaki úgy szeretné látni, hogy valójában mi történik itt, tehát itt azért tele vagyunk mindenféle jósággal. Hogyha megkeresitek a Real Wheels, tehát ezeket ajándékba lehet kérni, tehát nyugodtan meg a Fellow szerszámgyártó, csak hívjátok fel, mondjátok, hogy Old School Garage-ben láttátok, hatalmas nagy kedvezményt kaptok. Igen. Viccet félretéve, nagyon jó kis szerszám display igazából. Igen, tehát őt azért van őt azért rendelték külön, hogy a szakipari vásárokon megjelenjenek vele. Nem akarták a sima sablonos üveg vitrint egy modellel, hanem azt mondták, akkor csinálják valami különlegeset, és ebben mindig az aktuális évnek az aktuális szerszám készletét rakják. Van fel például, hogy doboz az is tele van szerszámmal, alul felül, és ezzel mutatják be. Igen, és itt minden van benne, tehát hogyha itt lehet látni, hogy mindenféle kis készletek itt vannak benne, úgyhogy nagyon praktikus egyébként, és ő belőle gyártottatok többet is, vagy ez az egy készült belőle? Ebből ez egy van. Mert ő egy Schwalbe. Ő egy Simpson Schwalbe, amit ráadásul kevesen tudnak, hogy a háromkerekű Schwalbikat Magyarországon csinálták. Tehát Szolnokon volt egy cég, aki a 70-es, 80-as évek között hivatalosan átépítette a Simpson Schwalbikat háromkerekűvé, és voltak fuvarozási cégek már akkor, akik ezzel fuvarozást vállaltak. Szódát, gázpalackot, akár cementet, bármit házhoz vittek. És ez itt készült magyarban? Ez itt készült magyarban, sőt tovább megyek, ez egy második szériás Simpson Schwalbe, ilyen plató Schwalbe, nem tudom pontosan nevét, mert az első szériás az még a plató úgy volt megoldva, hogy egy csőbe volt 4 darab rugó a 4 sarkán, és arra volt felültetve a plató. És a második szériás, ami már ez már laprugós kiviteles, tehát ez a modern változat. Ezt Jászberénybe találtuk az erdőben, nem találtuk, hanem feljött egy úriember, hogy van neki 2. Szó szerint kiástuk a dzsundzsásból, meg a földből, és az egyik az egy első szériás volt, a másik pedig ez egy másodszériás. Az első szériás még az várat magára, hogy mi lesz belőle. Értem. És amikor csináltok egy ilyen projektet, azért kérdezem, hogy csináltok, mert ugye nem egyedül csinálod ezeket a dolgokat. Így van, a cégben ketten vagyunk. Ugye van a Burányi Roland kollégám, ő a lakatos munkákat végzi, de alapvetően egy ezermester, és egy nagyon jó türelemmel megáldott ember, aki az én baromságaimat elviseli, és ketten vagyunk, de egyébként mindenre van partnerünk, tehát a homokszórásra, lézertisztításra, fényezésre, mindent ilyeneket a szakemberekkel csináltatunk, akikkel már hosszú évek óta partnerek vagyunk. Igen, és az látszik is, hogyha esetleg nem adná át a videó, azért ezek tényleg normálisan meg vannak csinálva. Tehát ez nem az összegányoltuk azért, hogy most csináljunk belőle egy videót, meg csak egy kis promóciót, tehát itt tényleg látszik a fényezésen is, a trabicikliken is, a Schwalbin is, hogy ez elő lett készítve, ez meg lett csinálva, le lett festve. Tehát most egy külsős dolgokat mondom, mert ugye a mérnöki részét, amit ti csináltak, a heggesztést, meg az összes többi dolgot, tényleg pacek. Tehát erre azt kell, hogy mondom, hogy tényleg nagyon jó minőségben meg vannak csinálva, tehát le a kalappal mindegyik előtt. Nem is adunk el, sokan kérnek új trabiciklit vagy babbát festés nélkül, de ugye azzal lehet spórolni otthon, de nem adunk el. Tehát vagy megcsinálunk valamit 100%-ra, vagy nem csinálunk semmit. Egy minőséget felállítottunk, én azt szeretném tartani. Tehát, hogy építek valamit, én abból nem akarok lejjebb adni. Meg is értem igazából, mert most, hogyha azt mondod, hogy eladsz egy félkész trabiciklit, tegyük fel, és mondjuk valaki otthon elkókányolja, akkor mi lesz? Honnan van? Tőletek. Real Wheels Kft-től van. Köszönjük szépen. Így van, így van. Sajnos... Bocsánat, Real Wheels Kft-től és a Real Wheels, ugye? Igen. Tehát igen, tehát vagy úgy rendel valaki, hogy a nulláról a 100%-ig kész van, kifizeti, elviszi, vagy nem adunk el félkészet. De végül is figyelj, hogyha most bemész bármelyik más márkás új autó szalomba is, igen. Nem azt fogod mondani, hogy jó lesz az a Bergio, drága testvérem, nem kell rá kerék, teszünk rá otthon lemezfelnit. De most, na érted, tehát azért nem úgy mész be egy szalomba, tényleg ez most ugyanaz, hogy építetek valamit, azért csináljátok, mert ebben vagytok szerelmesek, meg ez az álmotok, hogy valóra váljon. Tehát nem akarsz egy
most ne érts félre, egy hulladékot kiadni a kezedből, mert az téged minősít, mert hogy te megcsinálhatsz 1000 jó munkát, de ha kiadsz egy félkész dolgot, amit valaki befejezés rosszul csinálja meg, ott el is vágtam. Ott el is vágtad magad, és nagyon rossz híre lesz. Így van, tehát én szeretnék építeni valamit, ezt csináljuk 2020 óta, ugye a 20-as évünk az még úgy elment lazába, egyre többet építünk, egyre jobb kapcsolatokat kialakítunk, ahogy a partnerekkel is kiderült, ki az, aki tud velünk dolgozni, ki az, aki azt a minőséget hozza, és ezt építeni akarom tovább. Ebben meg nem fér bele egy ilyen baki, hogy most én azért, mert jó fej vagyok, valakinek odaadom olcsóbban is, csináld meg magadnak otthon. Tehát ezt meg kell érteni. Neked is meg kell érteni, tehát azért csinálod, hogy meg is éljél belőle. Tehát a legtöbb vállalkozás viszont ugyanígy működik, ez ugyanaz, hogy ha nem kérnél érte pénzt, akkor semmi gond nincs ezzel, de akkor valaki jöjjön el neked dolgozni, mondjuk 2 hétre, ingyen. Úgyse jön el, mert neki is el kell menni a boltba és vásárolni kell. Tehát ingyen sajnos nem élünk meg. De azt még szeretném bemutatni itt azért a kedves nézőknek is, hogy hol készülnek ezek a dolgok, mert itt is készülnek, amiben vagyunk a jelenlegi helyiségben, és mindjárt átsétálunk a következő helyiségbe, ahol megy az összeépítés, tehát ez egy kis családi vállalkozás. Tehát ezt úgy tudom a legjobban elmondani, kis cuki műhely, van minden, mert tényleg minden van. Igen, próbáltunk berendezni, és a családi vállalkozást, a kollégámat, Rolandot, én ismerem 15-20 éve majdnem. Mi együtt dolgoztunk egy nagy multinál, a karbantartáson voltunk mind a ketten, és én már ott mondtam neki, hogy te nálam egyszer dolgozni fogsz. Mindig kinevettek, és 5 éve jött hozzám. Nagyon szuper. És jó látni, ezt remélem mindenkinek tetszik, hogy el lehet indulni. Ki lehet találni, hogyha van egy jó ötletetek, akkor lehet valamit csinálni. Igen, lehet csinálni. Meg ki is kell próbálni, tehát hogy csinálj is valamit, tehát ne otthon... Én megmondom... Mármint úgy, hogy ne otthon csak üljél, és akkor igen. nem mer semmibe belefogni, tehát legyen valami inspiráció, hogy az emberek valamit elkezdjenek. Én megmondom őszintén, azért nekünk nagyon sokat segít az, hogy mi egy lakatos munkákat is végzünk. Tehát, hogy van egy alap, ami ugye működik, és hozzáépítjük ezeket a dolgokat, mert ezt azért építeni kell, ezt csinálni kell, ez nagyon sok tervezés, munka, előre beleteszed a pénzt, stb. Tehát, hogy nekünk azért ez egy jó alap volt. Igen, nézzük meg a műhelyt. Nos, akkor beérkeztünk a műhely részbe. Igen, ez az a műhely, amit úgy nevezünk, hogy összeszerelő műhely, úgymond a tisztább munkák. Itt vannak meg a kisebb munkák, amiket itt csinálunk. Itt rakjuk már össze a motort, hogyha kész van, és egyéb szerelések. Igen, és ezt azért úgy szeretném megmutatni a kedves nézőknek is, hogy tényleg fel vagytok mindenre készülve itt, tehát minden csavar, minden előkészítve szépen, fent vannak a céges dolgok, ugye fent van ott egy poszter, amin rajta van a trabicikli is, szerszámok szépen kirakva, vannak itt mindenféle projektek, például van itt egy motorkerékpár is, ami egy következő projekt lesz, de ezt majd a következő adásban megtudhatjátok. Úgyhogy igazából itt egy jó felszerelt műhely van. Igen, próbálunk, mert mi nem csak egyedi járművet építünk, tehát mi felújítunk is. Hogyha valaki idehozza, vagy csak megjavítunk, Simpsont, Jávát, általában most inkább az ilyen keleti régi motorokat, de hogyha valaki szeretné, akkor felújítjuk gyári állapotra is. Ez szuper. És megmutathatjuk a nézőknek, hogy hol vannak a titkos, elrejtett motorok, amiből majd a projektek készülnek? Persze, nyugodtan. Tehát van itt akkor egy kis raktárrészünk, igen, amiben látható egy pár darab aprócska motorkerékpárocska. Igen. Van egy félkész rigánk is, ami egy túlélő motor lesz. Csak még nem tudtuk befejezni sajnos. Miért túlélő motor? Hát úgy kicsit megemeltük az elejét, a sárvédőt kiemeltük a hátulját, kapott 2 16-os szúrófényt, van rajta egy 5 literes marmonkanna pluszba, ásó, fejsze, iránytű, hőmérő, nem is tudom mi van még rajta most ilyen pillanatban. Igen, azért lehet látni, kedves nézőink, ott van hátul a kis ásó, igen, a balta. Azért a szúrófények a ladára nem tesznek ekkorát. Igen. Tehát ez nagyon jó. Hát őt már csak festeni kellene, aztán kész lenne, csak az a baj, hogy mindig van valami fontosabb projekt, és szegényként itt terválkodik már lassan 1 éve. Az nagyon jó. Igen.
Akkor vele is foglalkozni kéne. Igen, az évben tervezem, hogy kész lesz. Akkor mondjuk azt, hogy a kedves nézők kommenteljenek minél többet arra, hogy haladjunk vele, és szeretnék látni a Rigát készen. Igen. De nem csak motorkerékpárok vannak itt, tehát nem csak őket kell látni, mert ez a rengeteg motorhoz rengeteg alkatrész is kell, igaz? Igen, rengeteg alkatrészünk van, eltesszük a használt alkatrészeket is, tehát nem dobunk ki semmit. Jó szokásunk, szívem. Tehát ez itt az alkatrész szoba. A használt alkatrész szoba. Igen, itt vannak a bontott cuccaink. Úgy vagyok vele, hogy mindent fel lehet használni valamire, mindent elteszünk, meg azért vannak itt elég komoly erekjéink, amiket találunk, mint például ezt egy babettáról vettük le, ha ráközelítesz, akkor a szelepsapkát valaki átalakított, egy szelepsapkát egy ilyen töltényű. Ezt nagyon szeretjük, de vannak különböző tuning kipufogóink is. Voltak. Például ez egy csoda. Az igen. Ez egy csoda. Az ilyeneket szeretjük megtartani, jókat mosolygunk rajta. Nagyon jó. Szerintem biztos van egy pár ember, aki ezekre még emlékszik, hogy micsoda hatalmas tuningok voltak még ezelőtt 30 évvel. De van itt régi lámpánk. Régi lámpa. Vagy egyes vagy kettes golf műszerfal. Ó! Ez is egy projekt lesz, ez megvan az egész. Műszerfal. Vagy SR2-es tank. Ez is egy következő projekt lesz. Nem semmi. Van Pannonia váz, esetleg bőrtáska, chopperre. Minden is. Simpson Star lábvédő. Igen, minden is, ami... Igen, mert mindig jönnek az ötletek, hogy mit mire lehet használni. Szuper. És még ezen kívül van még egy helység, ahol még ezen kívül van az a tiszta raktár, ahova a festett alkatrészek és az új alkatrészek kerülnek. Az pedig itt van. Itt vannak lerakva a porfestett alkatrészek, ott már az összerakott blokk, ott még egy összerakott blokk. Még itt van egy polcunk, ahol a becsomagolt új alkatrészek vannak a motorokhoz, kerekek. Szépen berendezve. Meg ott fent is vannak új felnik. Így van, gumiffelnik, így van minden. Kedves nézőink, reméljük tetszett a mai adás. Nagyon szépen köszönöm Zsoltinak, hogy meghívott, már találkoztunk, nem ez az első alkalom. Én köszönöm, hogy itt voltál. Ez tényleg egy szuper hely, meg keressétek fel, vagy érdeklődjetek, vagy zaklassátok, vagy csináljatok bármit. Eléritek Facebookon, Instagramon, TikTokon, YouTube-on, mindenhol ott vagyunk. Mindenhol jelen van. És tényleg azért ezt öröm látni, hogy valakinek még van ilyen agyament hülyeség a fejében, mint neked is. Ettől forog körbe a világ, tudod? Tehát én ezt szeretem, hogy akik ismernek engem, tudják, hogy nekem is van elég sok betegség a fejemben, amit én csinálok, de tényleg ezeket jó látni, meg jó látni, hogy még vannak ilyen emberek, tehát akik inspirálnak, meg akarnak valamit csinálni, meg kitalálni dolgokat. Igen, hát kitalációban nincsen gond, az évben is lesz egy-két komoly projektünk, amin fognak ámulni az emberek. Időből van kevés inkább. Ez így van, de jó látni, hogy a szabadidőtökben azért ezt csináljátok a kollégáddal együtt, hogy azért itt azért még lehet újdonságokat várni, és ugye ne felejtsétek el, a Hung Expón valami újdonság jön. Igen, ott a Trabiciklinek a folytatását, a projekt lezárását ott be fogjuk mutatni. Ha esetleg még nem iratkoztatok fel a csatornára, itt az alkalom, dobjatok egy lájkot, egy kommentet, és mit gondoltok erről az egész őrültségről, ami itt zajlik Andornak táján, Eger mellett, egy kis településen. Sziasztok! Köszönöm, sziasztok!